Amikor Józsefet Egyiptomba vitték, megvásárolta őt az izmaeliektől, akik oda vitték, egy egyiptomi ember, Potifár, a fáraó főembere, a testőrök parancsnoka. De az úr Józseffel volt, ezért szerencsés ember lett, és egyiptomi urának a házában élt. Látta az ura, hogy vele van az úr, és mindaz eredményessé teszi az úr, amihez hozzáfog. Megnyerte József hajó indulatát, és házi szolgája lett. Azután házra felügyelőjévé tette, és rábízta egész vagyonát. Attól fogva, hogy házának és egész vagyonának a felügyelőjévé tette, megáldotta az úr az egyiptomi ember házát Józsefért, és az úr áldása volt egész vagyonán, ami a házban és a mezőn volt. Ezért Józsefre bízta az egész vagyonát, és semmire sem volt gondja mellette, legfeljebb csak arra, hogy megegye az ételt. Józsefnek szép termete és szép arca volt. Ezek után az történt, hogy Józsefre szemet vetett urának a felesége, és azt mondta: Hány veled! Ő azonban vonakodott, és azt felelte urának a feleségének: Nézd, az én uramnak semmi gondja sincs mellettem háza dolgaira, és rám bízta egész vagyonát, senki sem nagyobb nálam ebben a házban, semmit sem tiltott el tőlem, csak téged, mivel te a felesége vagy. Hogyan követhetném el ezt a nagy gonoszságot vétkezve az Isten ellen? Bár az asszony nap mint nap ezt mondogatta Józsefnek, ő mégsem hallgatott rá, hogy mellette feküdjék, és vele legyen. Egy napon az történt, hogy József bement a házba a munkáját végezni, és a háznév közül senki sem volt a házban. Ekkor megragadta őt az asszony a ruhájánál fogva, letépte róla, és futásnak eredt. Összehívta a háza népét, és ezt mondta Nézzétek, egy héber ember hozott hozzánk, és csúfát tett bennünket. Bejött hozzám, hogy szálljon vele, de én hangosan kiáltoztam. Amikor meghallotta, hogy hangosan kiáltozni kezdek, nálam hagyta ruháját, futásnak eredt, és kiszaladt. Az asszony magánál tartotta József ruháját, míg az ura haza nem jött. Akkor így beszéltek el neki a dolgokat. Bejött hozzám a héber szolga, akit idehoztál, hozzám. De csúfát tegyen engem. De amikor hangosan kiáltozni kezdtem, nálam hagyta ruháját, és kifutott. Amikor az ura meghallotta a feleségének a szavait, amelyeket neki mondott, ilyen dolgokat tett velem a szolgád, akkor haragra gerjedt, fogta Józsefet az ura, és ebbe a börtönbe vetette, ahol a király foglyaitta a fogát fogva. Ott volt a börtönben, de az úr Józseffel volt. A börtönparancsnok Józsefre bízta mindazokat a dolgokat, a börtönparancsnok nem kellett törődnie semmivel, ami rá volt bízva, mert az úr és eredményesítette az úr, amihez hozzáfogott.